Jó reggelt! 6 óra 04 perc van, és kezdődik a nap. Úton vagyok a operatőrömért, a kollégámért, és kezdjük a esőforratást. Nem aludtál sokat, úgy érzem. Hát azért a 2-3 óra egyébként meg volt, ami már a mostani állapotokban normálisnak számít. Hát majd talán valamikor egyszer egyébként sikerül egyet aludni. Hát Balázs rossz kollégát választott szerintem, mert 10 percen belül le fogom szívni az agyát teljesen a hülyeségemmel. Sok sikert! Egy irányot be lehet kanyarodni? Mert amúgy mindenre gondoltam, csak arra nem. Nem tudom. Nem baj, van még idő, úgyhogy... Egy 10 perc múlva bőven jó, hogyha odaérünk. Kávé sincs bennem. Szóval majd még kávét is kéne valonnan szerezni. Kéne. Ha majd otthon. Ja, amúgy szerintem ezek a napfelkeltés kis jelentek, ezek jól fognak kinézni. Úgyhogy ezzel azért fel fogjuk szerintem dobni a videót. Amit küldtem ugye referencia videót is, ilyen inspirációs videót is. Vagyis igazából sok ilyen általános vágókép van amúgy így városról. Szerintem jó lesz, mivel a hely is jobban behatárolható lesz, és mivel mondatokkal, meg nagy intróval fogjuk vegyíteni, így azért szerintem feküdni fog. Meglátjuk, csak ne essen az eső. Ezt mutasd meg, hogy senki nincs itt, és egy konkrétan nagyon baba. Egyedi VIP parkolót. Ott tudtunk beállni. De még mindig nem kéred a szemviszet? Biztos, 1000%. Nem, már ha eszek munka előtt, akkor nem tudok úgy dolgozni, mert jön a kajakóma. Na várj, kéne egy cipőt csinálni, csak az a baj, amúgy ebbe a cipőbe, ebbe a bakkancsba az a baj amúgy, hogy nem tudok vezetni. Mert annyira kemény az orra. Annyira kemény az orra, hogy nem tudok benne vezetni. Úgyhogy muszáj mindig egy ilyen alternatív cipőt hozni. Jó, akkor lesz nálam egyik SD, mert akkor adom majd a másik SD, és akkor arra forgatunk. Oké, akkor gimbal nálad van, kamera nálad van. Minden megvan, ami kell. Hogy aludtál egyébként? Hát... Mivel tudtam, hogy ezzel a drága úriemberrel fogok forgatni, ezért egy percet nem tudtam aludni normálisan, szóval... Köszi. Itt tervezni? Terveztél valamit reggel? Mikor felkeltél, vagy csak így lesz, ami lesz? Hát, egyébként még átnéztem a forgatókönyvet, amit készítettünk mára. Meg ilyenkor egyébként napra én mindig így átfutom a dolgaimat. De nekem a reggel egyébként tényleg egy kicsit ilyen kaotikus szokott lenni, az én napomnak olyan pontja, amit túl kell élni. Szóval én nagyon-nagyon rossz korán kelő vagyok. Ugye szokták mondani, hogy a sikeres embereknek tudod, van egy ilyen reggeli rutinjuk, hogy 5-kor felkelnek, elmennek edzeni, nem tudom, jegesfürdőt vesznek. Mondjuk én nem vagyok sikeres még, de nekem nincs ilyen reggeli rutinom. Hát meg nálunk azért ez szerintem nem is működik, tehát lehet valamennyire rendszert kitalálni, egy ilyen nagyjáboli rendszert, ami működik, de tehát mivel folyamatosan változó megrendelések vannak, így mindig azokhoz kell igazodni, úgyhogy... Volt egy időszak, amikor próbáltam így egy rendszert tartani, viszont így, ugye mivel nem mindig ugyanakkor vannak a forgatások, bejönnek egyéb tényezők is, ami miatt felborul az alapvetően jól megtervezett napi rutin. Úgyhogy ez kb. Egyébként egy éve volt, hogy megpróbáltam, és egyébként tényleg hatásos, meg tök jó volt így rendszerbe élni az életet, sokkal jobb volt így, sokkal jobban működtek a tevékenységek, sokkal jobban tudtam fókuszálni az adott feladatomra, nem volt az, hogy késtem valamivel, és egyébként produktívabb is tudtam lenni az adott napomba. Viszont tényleg az, hogy egyébként elég nehéz így tartani, bár egyébként törekedni kell rá, mert tényleg hatásos, csak nehéz tartani. Szóval így amúgy nincs rutinom, viszont egyébként
megpróbálom folyamatosan itt a rendszert azért így tartani az életembe, mert azért ez fontos. Amit szoktam igazából csinálni, csak ezt sem csinálom meg, hogy cetlikre összeírom, hogy mi lesz a másnapi teendőm. Azokat mindig megcsinálom, mert úgy viszont sokkal jobban átlátom az adott dolgot, az adott napomat majd, és akkor azt szerint tudok haladni végig a feladataimon. És ez egyébként így nagyon jól működik, és akkor így minden időben megvan, semmit nem felejtesz el, tudod, hogy még mik vannak, amiket meg kell csinálni, nem lesz olyan, hogy elkezded ezt a feladatot, utána jön egy telefonhívás, akkor belekezdesz abba, hanem van egy struktúrája a napodnak, és akkor ez szerint tudsz működni, meg ez szerint tudod így beosztani igazából a napodat, szóval én ezt szoktam így igazából inkább alkalmazni a reggeli rutin helyett a esti rutinomat. Mondjuk ez jó, amúgy. Hallod? Én szerintem amúgy elfésítve. És ez melyik negyedik, ötödik kávézó? Az 5. 8 óra van és nincs egy nyitva lévő kávézó. Yes. Na, ez igen. És akkor ide kéne majd úgy, hogy beálljon, ugye? Ide fog beállni, középre fog beszélni, így telibe, arra. Mert a magasságban nem vagyok biztos, de hát majd úgy is látjuk, azt majd beállítjuk. Jó, és akkor ugye popfiltert még nem használunk a két mikrofon miatt? Nem kell, ez most így Aha. tökéletes lesz. Nagyon szuper. Örülök, hogy most már így legalább a ügynökségben így tudunk itt is dolgozni. És hogyha kiállt tényleg bármilyen hanganyag, akkor itt amúgy fel tudjuk venni, mert ez így tök király. Meg egyébként ez így... Tehát figyelj, ami keverés, tehát kb. Minden, ami hanggal kapcsolatos, az itt, azt itt lehet. Ez nagyon jó. Ez így nagyon jó így. Jó, hát akkor figyelj, itt majd ezt elvesszük. Ilyen fél kettőre jövünk, ugye azt beszéltük? Hát ahogy vége. Jó, ugye azt hiszem, hogy ugye 11-től 1-ig van, hogyha jól emlékszem, ugye? Elvileg, ja. Jó, oké. Még összepakol. De amúgy szerintem egy 10 perc alatt simán meg tudunk vele lenni, nem? Tehát ha megvannak a mondatok, akkor simán. Jó. Meg biztos azért per mondat 2-3-szor azért vegyük fel, inkább Ja, legyen persze, meg többször. Egyértelmű. Na, amúgy képzeld el, amúgy most már így kezd beütni azért ez a koránkelés. Meg Látszik. Igen? Meg hát amúgy most nem tudom, hogy mennyire hallatszódik, meg ennyire érzed, de azért meg mindig a megfázásom az meg itt van, a kicsi betegség. Úgyhogy... Nem baj, ez éltet minket. Ez a amúgy, kihívás. csak most hát tényleg nagyon kéne az a kávé, mert... Ja igen, tehát hogy kávézni azóta se jutottunk el. Nem, Tehát... én tényleg nem értem úgy, hogy látom úgy, hogy reggel 8-kor nincs nyitva egy kávézó. Egyébként ennek a munkának, nekem legalábbis ez jön ki amúgy legjobban, hogy mindig azt sem tudom, hogy milyen nap van, milyen napszak van, ugye az éjszakázások miatt, és így amúgy nagyon megborul. Te nem érzed? Hát, én már nem sok mindent érzek. Már nem? Te még fiatal vagy, úgyhogy te még nem érzed. A te korodban még én is éreztem. De pont ilyen embereket keresel, nem? Pont amúgy, hát egyébként beszéltük is múltkor is, és egyébként így megtalálni azt a balanszot, hogy tényleg úgy az égenerációs fiatalokra építem az ügynökséget, viszont mégis már meglegyen tudok előtapasztalat, és mégis tök jól és rugalmasan tudjunk együtt dolgozni. Ezért is egyébként ez egy nagy előny egyébként az égenerációs fiatalok felé, mert szerintem, vagyis én legalábbis, nem tudom te hogy látod, de én azt érzékem, hogy ők sokkal rugalmasabban tudnak dolgozni, sokkal nyitottabbak az újdonságokra. Hát akkor, hogyha megvan ez tehát az, hogy egy hullám hosszon vagy. Igen, meg amúgy kell egy nagyon, azt vettem észre, hogy kell egy ilyen nagyon erős irányítás nekik. Tehát, hogy megmondd azt, hogy mit csináljanak. És hogyha nem mondod meg, akkor egy kicsit így tudod, el tudnak veszni, és nem tudják azt, hogy amúgy mire koncentráljanak. Viszont, hogy így megmondod nekik amúgy, hogy figyelj, én ezt várom, hogy ezt csináld, akkor amúgy szerintem sokkal jobban tud velük együtt dolgozni, még annak ellenére is, hogy nincs effektíven annyi tapasztalatuk, mivel egyszerűen így működik a mai fiatal generáció szerintem egyébként. Hát meg a bizalom.
Tehát az, hogy ne érezd azt, hogy dolgozol. Tehát, hogy dolgozol, de ne érezd, hogy dolgozol. Tehát jó hangulat, tehát ne azt érezd, hogy munkatársad van, akivel elmész dolgozni, Igen, és meg akkor mind a ketten csináljátok, és csak azt beszélitek meg, ami feltétlen szükséges, hanem tényleg az megkérdezni, nem úgy, mint az angoloknál, hogy vagy, jól vagyok te, én is. Igen, meg hanem csak hogy máshogy tényleg működik egyébként egy ilyen csapat szerintem, tehát azért a mi csapatunk is teljesen máshogy működik szerintem. teljesen. Mint egy középkorosztály, azért egészen másabbul nyitottak egyébként a dolgokra, viszont ugye nyilván több a tapasztalat, és nem mondom, hogy nem fogunk együtt dolgozni olyan emberekkel egyébként, akik nem z-generációsak, viszont pont emiatt, hogy másrésztről pedig tudjam támogatni őket, mert egyébként tökre tudom azt, hogy amúgy mennyire nehéz így fiatalként, akár 10 évesként, vagy 20-as éveileg. Főleg így, hogy már mindenre megvan az ember, tehát most úgy behozni új dolgokat egy olyan dolog után, ami eddig bevált, az nem sok embernek, tehát az kicsit ilyen kockázat szagú. Igen, úgyhogy tényleg az, hogy egyébként én azt láttam, hogy a fiatalok egyébként nyitottak arra, hogy dolgozzanak, meg így szerintem arra is, hogy valamit alkossanak, csak én nem látom sokszor azt, hogy tudod, így megvannak azok a lehetőségek, mert hogy amúgy nincsenek biztosítva szerintem annyira, mert ha megnézel nagyobb cégeket is, vagy olyan cégeket, ahol egy kicsit idősebb korosztály úgymond, vagy középkorosztálya vezetőség, akkor ott inkább az van, hogy el tudsz kezdeni így betanulgatni, ami tök jó, szerintem, de ez elfog ha nem. De viszont igazi sikereket nem fogsz tudni szerintem úgy elérni. Tehát, hogy teljesen máshogy épül fel szerintem egy mondjuk szerintem az én ügynökségem, legalábbis én ebbe bízok, hogy én máshogy csinálom, és nem rossz értelemben, mert tök jó egyébként, hogy ők működnek, csak szerintem egy fiatalnak sokkal inspirálóbb lehet akár, mint egy ilyen típusú üzlet épül fel, mint a miénk is. Mert egy ilyen ügynökségben szerintem amúgy sokkal inkább látja egy 20-as évei elején járó fiatal a jövőjét. Sokszor tudod, így kételkednek abban, hogy mennyire van létjogosultsága úgymond ennek a generációnak, és mennyire van annak létjogosultsága, hogy így kiad nekik a munkákat, és mennyire tudsz bennük megbízni. Viszont azt gondolom egyébként, hogy például ebbe a közösségi médiának a menedzselésébe, marketingébe, stratégia felépítésbe pedig szerintem sokkal inkább egy z-generációs jobban tud teljesíteni, mint mondjuk akár egy középkorosztály vagy egy idősebb korosztály, mert hogy ők értik azt, hogy amúgy hogyan működik ez az egész, hiszen ebben nőnek fel, ebben nőttek fel, ebben nőttünk mi is fel. Tényleg amúgy megéri fiatalokkal is dolgozni, és nem csak tudod mindig abba, hogy tapasztalat, ami persze egyébként jó, és egyébként ez nagyon fontos, és pont azért fektetek amúgy nagy hangsúlyt arra, hogy képezzem is majd azokat, akik jönnek. Hát persze kulcsra kész embert nem fogsz kapni. Ja, hát szinte sehol. Igen. Szóval ez azért fontos, hogy tudod így személyre szabd az embert. Ja, úgyhogy ha magadat tudod szabni, egyébként ez szerintem nagyon-nagyon jól tud működni, és azt a tapasztalatod, hogyha tényleg leül melléd, vagy ott van veled egy forráson, akkor egyébként nagyon hamar ezeket meg tudja szerezni. Még annak ellenére is, hogy amúgy nincs effektíve annyi tapasztalata, viszont jobban tudja kamatoztatni, hogy hogyan működik ez az egész világ, ő tudni fogja azt, hogy a mostani fiatalok amúgy mit szeretnének látni, vagy a mostani idősebb generáció is mit szeretne látni, mert hogy ugye ők ebben nőnek fel, meg ebben növünk fel. Ez olyan, mintha te egy Red Bull-al mennél, én meg egy Williams-szel. I really feel it's my time, think it's my big dog, walking big talk, young veteran, living legend, bet I'm better than them. This is my ship, I'm a jacket like Letterman, y'all better not let them in. They gon' rotate this, so I keep the pedaling, started a chain, the cycle is heaven sent. This is from God, but I'm not your reverend, not in the pulpit. Vettem egy parkolójegyet, és amúgy az volt kiírva oda, hogy fizetős, hétvégén is, 6-tól 2-ig, vagy valami 6-tól 2-ig. Valami ilyesmi volt, és akkor nézem, hogy 10 óra valány perckor kinyomtatott azt, hogy 09:34, azaz 9 óra 34 percig. És amúgy kiderült amúgy, hogy itt többen is próbálkoztak, és amúgy nem tudták ők se, és kiderült, hogy amúgy hétfőre megvettem a jegyet. Szervezni kell egy munkát, hogy hétfőn 9:34-től itt vagyunk. Bocsi. Elérkeztünk az 5. kávérév partimhoz, és nem más adott helyet ennek, mint a debreceni Vintage Café.
Ezúttal is köszönöm, hiszen egy zseniális közönséget kaptam, akik szinte ki voltak éhezve arra, hogy valami más, valami új, valami oda nem illő történjen a városban. Köszönöm szépen ezt a közönséget, ugyanis zseniálisan sikerült ez a Café Rave Party. Jó estét, rég találkoztunk. Te mit csinálsz? Csé, Szevasz. Mizu, menni kéne dolgozni? Igen, mehetünk. Oké, szóval 1 óra 14 perc, és most lett vége a napomnak. Nagyjából egyébként egy órája értem haza a mai utolsó forgatásról. Ez egy tényleg nagyon-nagyon királynap volt, egy őrülten jó forgatások. Kezdtük reggel ugye egy belvárosi mood felvétel készítésével, majd utána jött egy Café Rave Party, ugye egy híres DJ-vel, Aminával, ami nagyon király volt. Utána délután egy kicsit adminisztratív dolgokat kellett intézni, illetve másolni az anyagokat. Ja, és még azt el is fejtettem mondani, hogy volt egy hangfelmondás, hangnarrálás, ugye majd ez a videó alá fog bekerülni, és hát utána pedig este meg itt volt egy koncert, amiből kellett egy aftermovie-t csinálni. Az is nagyon jól sikerült, és nagyon segítőkész volt, úgyhogy ez is nagyon jól sikerült. Úgyhogy tényleg azt gondolom, hogy mai nappal elégedett vagyok, viszont holnaptól folytatódik a munka tovább. Abban a szempontból jók voltak ezek a mai forgatások, hogy sok mindent tudtam egyébként belőlük tanulni, például ugye azt, hogy hogyan kell jól összeszervezni a munkafolyamatokat, és hogyan kell jó és megfelelő utasításokat adni a kollégáknak, mert hogy ez is egy fontos feladat, hogy nekik egy pontos és kész utasítást adjak, és ezáltal tudjunk együtt dolgozni a lehető leghatékonyabban. Én szerintem ez sikerült, és emiatt is köszönhető az, hogy tök jó felvételeket tudtunk elkészíteni, úgyhogy ennek nagyon örülök, hogy ebben így helyt tudtam állni, mert egyébként ezt nagyon vártam már, hogy egy ekkora projektbe, és egy ennyire sokrétű projektbe is, meg projektekbe is tudjak így módon jól koordinálni, és szerencsére sikerült, úgyhogy nagyon várom, hogy legyen újabb ilyen projekt. Azt a folyamatot egyébként folyamatosan tanulni kell, de szerintem ezzel így nem lesz gond. És igen, és hogyha nem adsz megfelelő utasításokat a csapattagjainak, a kollégáidnak, akkor ők nem fogják tudni azt, hogy te mit gondolsz, ezért fontos az, hogy a megfelelő és pontos utasításokat tud adni, ezeket pedig ugye meg kell tanulnod, hogy az ő nyelvükön ezeket le tud velük kommunikálni. Minél pontosabb utasítást adsz, annál jobban meg tudják majd ők valósítani, viszont a lényeg itt is a türelem és a pontosság. És egyébként itt van ugye nagyjából most már közelítünk a 22 órája, hogy ébren vagyok. Ilyenkor egyébként még az szokott lenni, hogy szoktak lenni olyan gondolatok, amiket ilyenkor ki szoktam írni, és itt arra gondolok, hogy vannak videóötleteim, vagy vannak meglátásom, és akkor azt leírom, összeszedem pontról pontra, hogy miben lehetne javítani, mi volt, ami jól csináltunk, és akkor ezt így szépen össze lehet egy doksiba is dobni, és ebből is utána fejlődni, tanulni, és ezt egybe akár a csapatnak is kiküldeni, akik majd ezt végig tudják böngészni, ők is így tudnak ebből tanulni, látják azt, hogy amúgy mit szeretnénk csinálni, miben szeretnénk fejlődni, szóval ilyenkor azért még nem nagyon tudok aludni, inkább ilyenkor még próbálom összetenni a következő napomat, illetve értékelni az adott napomat. Tényleg ez egy fantasztikus nap volt, tehát hogy ez az a nap, amit amúgy nagyon régóta vártam. Tehát tényleg egy nagyon jó forgatások voltak, nagyon extrák voltak, nagyon őrültek voltak, a hangulat igazán jó volt, úgyhogy ez a nap, ez tényleg nagyon sikerült, és ennek nagyon örülök, és hogy sikerült ilyen jól lekoordinálni ezt az egészet, minden hibátlanul le tudott menni, nem volt a technika se ellenünk, az emberek is jól együttműködők voltak, ami azért fontos, amire talán büszke vagyok magamra, hogy ez az egész menedzsment része, ez ilyen jól működött egy ilyen típusú és ennyire sokrétű projektnél is. Köszönöm, hogy itt voltatok, most már csak pihenés van, és holnap folytatjuk újult erővel, és számtalan ötletem van még.
És egyébként be kell fejezni még webet is. Ja, úgyhogy holnapra ez van, hogy a boilert kell intézni, illetve egyébként vannak vágási folyamatok is. Úgyhogy, jó. Na, holnap folytatjuk. Jó pihenést!